Általában nem ebbe a kosztümbe szoktam lenni, szóval... Én full nem, ebben most direkt úgy vettem fel, hogy így tudod, hogy nem fogok kinézni soha. Azért rak kell bevonjuk valami, nem tudom, látszik elgizét, nincs? Nem, én nem szedem, ő szedi. Jó, most nem szedem. Jó, csak nyomkodtam a Space, csak én nem is figyeltem, hogy mitről beszéltem. De jó ez a kép, baszki. Most akkor már üthetem őket, hogy már legyem? Oké. Na, most miért nem engedi az SS-t? Egy ilyen Ja, malamutot le én is volt. elfogadnék. Szóval mobok azért mindig halljanak össze, és úgy, hogy legyen ott a pénz, mi? Balázs, elfogadnál egy ilyen malamutot? Nézd meg az utolsó képet, nézd meg. Ó, várj, én megnézem, mert nekem csak ölni kell, őt szedik. Ó, ez jó, he. Elfogadnék egy ilyen malamutot. Te? Hát én is, jó lenne. Szépen néz ki. Úgy hívják, hogy malamut. Az az. Az egy, az pont kapóra jött, mi? Ja. Azért milyen, és milyen nevet adsz neki a Youtube-on? Hogy azt... Legyen Alszeking, nem? Hát most... Az farming like a boss! Az farming Az like mondjuk a jó, boss. az jó név. Micsoda? Az farming like a boss. Az igen, az jó lesz. Tudok, Az- öcsém. Az farming like a boss. Ó, Most akkor név se látszódik? Várj, szóval én... Amikor előbb fölvetteni megnéztem, akkor egy pillanatra beugrott a név a Guildnak. És csak így veszed, mi? Ja, akkor azért, mert láttam fölugrott, hogy hardcore nagyjából óvatosan. Na, mondom, jó van. óvatosan. Óvatosan Jó, fölugrott, hogy hardcore, szóval nem kéne húzogatni. Akkor majd azt ne rakd fel, amikor, ez most csak azt a kosztümöset rakd fel, ami ezen, tudod, ez van. Ja, azt tudom, hogy veszed, csak hogy ha azt az 1000 itt vettel, akkor azt ne rakd még fel. Aztán úgy van, hogy 10 percnél tovább nem lehet videót fölrakni, nem tudom, én nekem nem engedte fölrakni, nem tudom, lehet, hogy valami az akkuntommal volt a baj, vagy... Én fel akartam rakni, egyszerűen mondom, leszettem a izét, vagy hát megvoltad, mondom, fölrakom a Dragon Ball GT-nek a részeit, tudod, így nete leszettem, Ja. na fölrakom, azt nem engedte föl. Ja, jó. Nekem még nem jár le, csak azért ez, nem figyelem. Hallod, és ott alul az itövöket, azt ami az, hogy miket veszel föl, tudod, mert ott még jelzi ott lenn, hogy... Ja, jó. Ja, többször nem tudok menni, vagy mi a fasz? Siessünk az 1000 béve, mert... Not enough team times. Az mit jelent, Dávid? Hát, hogy 10-el tudsz, mert 10-el tudsz egy nap letolni. Ja, akkor ezek szerint már megvan a 10 darab. De jó. Akkor szamar kivégezted. Hát kurvára. Az úgy jó, nem? Kicsit. Másrészt nem, én nekem ennyi volt az inventor, a Warhouse-omban bent, csak úgy 7500 B volt bent. Ó, régi szép idők. Annól még fiatalkorom volt, amikor még 7000 B volt. Ó. Azóta már eltelt egy 2-3 hét. Két Ó, milyen időkről beszélgetünk. Jaj, hát az már nagyon régen volt biztos. Azt is hagyjad ott, az utána massza oda, szépen jó van, fölvetted, igen. Ott azért látszódjon, hogy mi esnél, tudod. De sokat ne vegyél, szinte elég lesz egyenlőre, állítsad le azt akkor.